Következik a második félidő, kedves nézők. Az első 45 perc után Kazincbarcika Reac 0-0. Egyenlőre úgy látom, hogy nem volt csere egyik oldalon sem, de folyamatosan melegítenek a cserejátékosok. A vendégoldalon Tóth Péter Zoltán, a cserekapus Bacskai Bence, Illés Károly, Zimmermann Patrik, Nyerges Krisztián és Gulyás Máté bevethető. Közben Kunsági gyűjti be a labdát. A miénknél pedig Nyitrai Dávid, Komlósi Bence, Poszuk Gergő, Kovács Bence és Tar Tibor ülnek a kispadon. Fehér. Bene. Bene nagyon gyors. Megforgatja. Kis Tamás, Dávid nem tudott fejelni. Ott a lövés Kovács Pétertől, ez pedig mint a kezdezés lett volna. Kovács Péter megint. Rögtön egy kis tűzijáték itt a második félidő elején. A Reac kapuja előtt. Kovács Péter próbálkozott kétszer is. Kunsági. Jusuf ezt most elnézte, és Horváth is. Ott a lövés Szabótól, de ez mellé megy. Szabó Ádám pedig leszúrja a védőket. Még egyszer ilyet ne csináljanak. Minden esetre két gyors helyzet a félidő elején. Szabó Ádám kirúgása jön. Bene csúsztat. Tátra is startol a labdára Kornis. Jusuf. Tátrai csúsztat. Előnyösebb helyzetben volt azonban Dinka. Tátrai meg tudja szerezni? Nem sikerült Tátrainak megszerezni, de kim volt a labda. De hogy lett kirúgás ebből? Hogy lesjelzett az asszisztens? Végülis mindegy, a lényeg az, hogy a labda a Reacé. Kunsági fogja játékba hozni a labdát. De hát ha nem volt les ez, akkor egyértelműen szögletnek kellett volna jönnie. Nem maradjunk annyiba, hogy a játékvezetés hagy némi kívánnivalót maga után. Dávid. Kis Tamás. Szabálytalanságot látott a játékvezető. Menyhárt. Újabb szabadrugás a Reac javára. Ez pedig veszélyes lehet most. Még nem lehet elvégezni a szabadrugást. Most már igen. Ez nagyon magas volt Cserinek. Ötödik perc a második félidőben. Továbbra is 0-0 az eredmény. Szabó Ádám. Dávid. Toplenszky, Fehér. Toplenszky, Kovács Péter, és egyből indítja Simont. Simon kiengedi, mert mi dobhatunk.
Toplenszky pedig mutatja Simonnak, hogy várja meg, majd ő bedobja a labdát. Toplenszky ugyanis nagyot tud dobni. Dinka vágja ki. Szabó nála marad. Menyhárt és ketten is jönnek a bal oldalon, elcsúszott most a védekezés nagyon. Csak Komlósi van hátul, hát ezt most megköszönhetjük Szabónak. Mert ha ezt el tudja juttatni a bal oldalra, akkor gond lehetett volna. Előmaradtunk nagyon. Komlósi. Kovács. Simon dobhat. Dávid. Dávid. Szabálytalanság történt Dáviddal szemben. A Barcika javára jön a szabadrugás. Horváth Szabolcs a labda mögött. Hát az nincs 9 méter, ahol a sorfal, ebben biztos vagyok. Horváth Szabolcs pedig telibe is lőtte. Hát nem tudom, ez a játékvezetés eddig kritikán aluli. Ki sem érte a 9 métert Takács János. Kis Tamás. Indul Kis Károly a bal oldalon, nem ő kapja, hanem Szabó. Ő viszont nem tudta lekezelni. Kovács Péter. Simon próbálta megzavarni a vendégjátékost. Bene. Bene húzza meg a jobb oldalon, és aztán tenné középre. Szöglet lesz. Ugyanis egy vendégjátékosról ment ki a labda. Horváth Szabolcs megy, hogy elvégezze a sarokrugást. Csak Fehér és Komlósi marad hátrébb. Többiek előre mennek fejelni. Hát ez nem volt egy jó szöglet most Horváth Szabolcstól. Bedobás lesz majd a Reacjavára. Fehér nem. Meglökték Fehér Balást. Marad nálunk a labda. Ezt a szabadrugást pedig majd Simon fogja elvégezni. Gyorsan megtette ezt Horváth. Bene. Hozzáért még valaki. Itt szöglet lesz. Most okos gondolat volt ez, hogy Simon gyorsan elvégezte, hiszen Horváth Szabolcsnak lehetett adni. És végül is kiarcoltunk ebből egy szögletet. Simon. Ott a fejes Yusuftól, és Dávidtól egy ollózó mozdulat. Szép jelenet volt. Dávid Zoltántól sajnos fölé ment ez a lövés. Kunsági. Komlósi pedig hazakíséri. Yusuf.
Ez szép labda a bal oldalra Horvátnak. Horvát pedig teszi középre, ez jó Dávidnak, mellel, le Kovács Péternek. Dávid még mindig. Sikerül megtartani, ez jó, Benelő! Aj, kapufa! De gyönyörű támadás volt ez. Fantasztikus jelenet. Hát ezt csak nézte Kunsági. Szabó Ádám. Dobhat a Reac, gyönyörűen készítette le Dávid a labdát Benének. Bene pedig nagyszerűen tekerte el, most a kapufa mentett Kunsági helyett. Maradt továbbra is a 0-0. Kis Tamás. Tátrai. Hazai bedobás lesz. Horváth dob. Tátrai. Kovács Péter. Gyönyörűen hozza ki. Hozná ki, és nem rúgták volna fel. Szabadrugás lesz a javunkra. Horváth. Dávid próbált volna fejelni. Jováncai. Szabó. Szépen vette át. Jusuf szépen szerel. És még rá is rúgta az ellenfél játékosára, úgyhogy mi dobunk. Tátrai. Tátrai. Dávid. Nem jutott el a labda Simonhoz. Aztán visszaszerezzük. Simon. Toplenski. Bene. Bene. Menyhért. Kovács. Toplenski szabálytalankodott. Csere lesz. A Reacnál még hozzá. Nyerges Krisztián fog beállni Mátyus János csapatába. Szabó Zsolt ment le a pályára, és az ő helyén folytatja tehát Nyerges. Nyerges lőtt már gólt ellenünk, mint említettem, azon a bizonyos 4-2-es vendéggyőzelemmel zárult mérkőzésen talált be Nyerges. Szabó Ádám. Jusuf. Komlósi. Toplenski. Belelépett a passzba. Kis Károly. Kovács Péterről ment ki a labda. Dobhatnak a vendégek. A Kazincbarcikánál is csere lesz. Nyitrai Dávid jön be a pályára. És Simon megy le a pályáról, akit meg is tapsol a hazai közönség. Sokat dolgozott Simon. Jön tehát a fiatal Nyitrai Dávid. 17-es számmal lejött Mendes Simon, 8-assal beállt Nyitrai Dávid. Nyerges. Kis Tamás. Menyhártot indítja. Menyhárt, Horváth vele szemben. Próbálja elvinni Menyhárt. Kis Tamás fölöslegesen pörgette fel, aztán pedig szabálytalankodik Tátraival szemben. Szabadrugás a Kazincbarcika javára. Jusuf a labda mögött. 15. perc a második félidőben, továbbra is 0-0 Tátrai. Kovács Péter. Jön a beadás hosszú felé, Nyitrai fejjel. Dávid ott a lehetőség, Dávid lő mellé.
Ez is nagy helyzet volt. Hát közelebb áll a gólhoz a mi csapatunk. Volt egy kapufánk Bene révén. Dávidnak is, Kovács Péternek is voltak helyzetei. Megérdemelne már egy gólt a KBSC. Ez a labda pedig Tátrairól megy ki. Jön az újabb csere. Ismét Mátyus János hoz be új embert. Kis Tamás ment le a pályáról. A helyén pedig Gulyás Máté. Egy cseréje van még tehát Mátyus Jánosnak. Szabó Jánosnak pedig még 2 változtatási lehetősége van. Horváth. Dobhat a Reac. Nagy bedobás lesz, úgy látszik ebből is. Nyerges csúsztat, jön Szabó Ádám és az övé. Na most nagyon dühös magára Szabó Ádám, mert nem sikerült a legjobban ez a kirúgás. Vendégbedobás. Kovács. Nyerges. Horváth nem várta meg most Szabó Ádámot, ez viszont szép. Tátrai mehet a bal oldalon. Kéri Dávid a jobbon. Tátrai. Bene. Merre veszi. És aztán próbál egy cselt. Kifelé lesz a szabadrugás. Hát hogy ebből hogy lehet kifelé? Közben egy lökés. Dinka ellövi Tátrait. Hát ez érdekes ítélet volt. Kornis. Fehér. Mehet tovább. Menyhárt. Horváth lépett bele a passzba. Jováncai. Tátrai rúgta ki. Dobhat Dinka. Nyerges. Dávid próbálja megszerezni Kornissal szemben. Menyhért. Cseri. Yusuf. Nyitrai. Szépen vette le. Komlósi. Toplenszki. Toplenszki indul meg. Nyitrai kéri. Nem lett volna rossz. Jól látta meg Toplenszki, hogy Dávidnak be lehet ívelni. De Menyhért elég magas és ki tudta fejelni a labdát. Jováncai. Nyerges. Nem volt les. Nyerges lő. Fölé. Elengedte a left, az a hülye gyerek, láttad? Szabó Ádám kirúgása jön.
Körülbelül ennyire volt előre. Dinka. Szurkoltak a hangoknak! Menjetek már oda, bazd meg! Kiskároly. Kovács. Yusuf. Komlósi. Hazarindítás! Dinka fején csúszik meg a labda. Szöglet lesz. Újabb lehetőség a gólszerzésre. Horváth Szabolcs fogja elvégezni ezt a szögletet. Kovács Bence készülődik beállni a Kazincbarcikába. De gondolom, majd csak a szöglet után lesz már erre lehetőség. Ez nem rossz, nyerges. Dávid előfejelte ki, Dávid már bólintott szinte. Most jöhet a csere. És Dávid Zoltán megy le a pályáról. Dávid Zoltán is megérdemli a tapsot. Voltak szép próbálkozásai. Sajnos a gól ezúttal elmaradt. De jól játszott Dávid. Ha az a benelövés egy kicsit arrébb megy is, nem kapufa, akkor van egy gólpassza Dávidnak. Horváth. Kifelé Tátrai jelöl. Nyitrai. Fehér. Kovács Bence, Fehér. Fehér ellövi. Nem volt rossz. Kovács. Jön előre a vendégcsapat. Egyre nem talált társat Jováncai, aztán most elindítja a jobb oldalon Dinkát. Dinka egyből középre teszi, és Komlósi fejeli ki. Jováncai. Fehér volt szabálytalan Jováncaival szemben. Szabadrugásra sárga-feketék javára. Ebből is veszély lehet. A rövid oldal felé Toplenszki fejli ki. Nyerges és Szabó Ádám Jováncai elől. Még mielőtt fejeltett volna Jováncai, Szabó Ádám kirobbant a kapuból és megszerezte a labdát, aztán Kovács Péternek rúgja előre. Gulyás. Cserét indítja el. Cseré. Toplenszkit lerázza magáról, és aztán Yusuf. Nem hiszem, hogy így akarta, de így sikerült. Ez szöglet lesz a Reac javára. A 24. perc a második félidőben, továbbra is 0-0-ás döntetlen. Jováncai fogja elvégezni a szögletet. Fehér fejeli ki. Benne pedig ezt begyűjtheti. Nem tudta Dinka mellett elvinni Bene. Kovács. Cseri. Cseri adja be, és Nyitrai rúgja ki szögletre. Most rövid időn belül a második vendégsarokrugás. Jováncai megint. Szabó Ádám.
magabiztosan. Kovács Bence. Tátrai pedig várta volna a bal oldalon. Csak így tudott belérni Kovács Bence. Kunsági végtelenül higgadt. Tátrai, Kovács Péter. Bene. Nem lett volna rossz, pedig hosszú volt Fehér labdája. Bedobás lesz. A következő fordulóban majd a Reaca Honvédot fogadja a hazai pályán, a Kazincbarcika pedig Szolnokra látogat. Az is egy kemény meccs lesz Szolnokon, biztos vagyok benne. Menyért, Toplenszky, Horváth. Egy kis technikai hiba. Jováncai. Megint csak szabálytalanságot látott a játékvezető. Takács János. Jováncai. Dinka. Ez nem sikerült a legjobban. Ez a beadás Dinkának. És akkor még finoman is fogalmaztam. De jó lenne egy gólt szerezni. Benne van a játékunkban pedig a vezetés megszerzése. Szép lenne, hogyha 2 győzelemmel a tarsolyban mehetnénk Szolnokra a jövő héten. Nyitrai, Fehér, Horváth, Tátrai. Marad nálunk a labda. Kovács Péter dob. Tátrai. Rutinosan rárugja a védőre Tátrai. Így szöglet. Horváth Szabolcs végzi el. A rövid oldal felé. Yusuf próbál fejelni, de ő sem és Dinka sem találta el a labdát. Kornis vágja ki, Fehér. Szép a csel Fehértől, csak aztán már nem tudta kitenni a szélre. Komlósi, Fehér. Most viszont ki lehet tenni Horváthnak, meg is kapja Horváth. És jön a beadás, Kovács Péter! Próbált pedig előre vetődve, picit volt hosszú, Nyitrai vissza, ott a fejes mellett a gól! 1-0-ra vezet a Kazincbarcika, Bene betalál! A második félidő 29. percében csak megszerezzük a vezetést. Bene Attila gyönyörű fejes góljával. Még Szabó Ádám is jön ünnepelni. Először Kovács Péter még nem tudott fejelni, de aztán Nyitraitól szenzációs volt a beadás. Bene pedig védhetetlenül fejelt Kunsági kapujába. Egy 0, tehát megvan a vezetés. Egy 0 tehát. Benének pedig ad egy sárgát. Takács János, gondolom túlzott gólörömért. Bene tehát egyből az első kazincbarcikai tétmeccsén betalál a bajnokságban. Mondom én, hogy hamarosan szurkoló kedvenc, vagy közönség kedvenc lesz Bene.
Jováncai ráíveli, Szabó Ádám pedig merre veszi. Toplenski. Nyitrai. Nyitrai is, ha ilyeneket csinál, akkor könnyen bejátszhatja magát a kezdőbe. Menyhért. Kornis. Tátrai szabálytalan. Dinkával szemben. Szabadrugás a Reaciavára. Gulyás. Nyitrai. Toplenski. Hosszú volt Nyitrainak. A vendégek dobhatnak. Nyerges és Komlósi. Szereli Nyergest. Újabb bedobás. Jováncai. Dinka. Menyhárt. Fehér. Nem cifrázta, most kirúgta egyszerűen Menyhárt elől. Dinka dob. Kiskároly. Kovács Bence nem tudta elfejelni. Fehér, nem történt szabálytalanság. Horváth, és mi dobhatunk. Horváth dob. Érett a vezetés már régóta, és csak sikerült megszerezni. Most pedig csak higgadtan próbáljuk jó sokáig tartani a labdát. Kiskároly. Menyhárt. Jön mellette Dinka, meg is kapja, de Horváth odaér nagyszerűen. És szerel. Dinka. Menyhárt. Jusuf nem tudja kifejelni. Nyergesről pattant oda a labda Szabó Ádám elé. Veszélyes volt. Horváth. Mátyus Jánostól tudtam meg egyébként a mérkőzés előtt, hogy Bene részt vett próbajátékon a Reacnál. Le is akarták igazolni, mondta Mátyus János, de nem jött össze az átigazolás. Dinka. Menyhért. Szép labda Kiskárolynak, és Toplenski. Kovács Bence. Nyitrai elveszti. Nem jó a becsúszás a Fehérnek. Mehet tovább előnyszabály. Kiskároly. Dinka. Beszorulunk most. Kiskároly és Toplenski. Cseri elől. Nyitrai pedig ezzel meg is indulhat. Ez jó labda Kovács Péternek. El is éri Kovács Péter. Kornis vele szemben. Kovács Péter. Megoldotta végül is, mert a labda marad nálunk. Méghozzá bedobás formájában. Csere a vendégeknél. Mátyus János kihasználja a harmadik lehetőségét, és lemegy a pályáról Kovács Balázs. Helyén pedig Zimmermann Patrik folytatja. Fehér. Kovács Bence. Cseri. Kovács Bence. Fehér.
Nyitrai. Visszateszi Toplenszkinek. Tátrait fellökte. Menyhért. Aztán elrúgja a labdát. Ez pedig sárga kell, hogy legyen. Meg is kapja Menyhért a sárgalapot a labda elrúgásáért. És jöhet a szabadrugás a Kazincbarcika javára. Nem is rossz helyről még hozzá. Horváth Szabolcs a labda mögött. De ott van Kovács Bence, oda megy Nyitrai is. Ezt akár rá is lehet lőni. Horváth Szabolcs vagy Kovács Bence? Esetleg Nyitrai, nézzük, hogy ki fogja elvállalni. Nyitrai átlépi, Horváth hosszúra! Kunsági, szép vetődés volt. Zimmermann. Megindul a jobb oldalon, most kell visszaérni. Dinka. Kiskároly. Gulyás. Tátrai. Jováncai elől fejelte ki. Zimmermann. Jön a beadás Jováncaitól, és saját játékos társát találta el. Jováncai, kirúgás lesz. Most már Szabó Ádám is nyugodtan végezheti el a kirúgásokat. Nem mintha eddig ideges lett volna, de most már nem kell annyira sietnie. A nézőtéren pedig örömmámor. Szabó Ádám. Bene fejeli le Kovács Bence. Nyitrai. Kovács Bence. Komlósi. Kunsági. Mindenkit felküld. Aztán végül is csak kigurítja Kornisnak. Gulyás. Ketten támadják, és aztán sikerül végül is megszerezni a labdát. Bene. Ez pontatlan volt most Nyitrainak. Bene elnézést is kér. Vendégbedobás. Kiskároly. Menyhárt. Menyhárt indul el a bal oldalon. Komlósi megy ki rá. Horváth fejeli ki. Tátrai pedig ezt még eléri. És aztán kibombázza Tátrai. Dinka. Menyhért. Szép játék eddig, és Komlósi nyerges elől. Nagyszerű mentés volt Komlósi Ádámtól. Tátrai. Elveszíti most Tátrai. Komlósi. Kicsit megsérült most a nyergessel való találkozás után, ezért állította meg a játékot Takács János. Kérdés, hogy most honnan jöhet majd a vendégcsapat. Odaadta a labdát Reasznak a játékvezető. Menyhért. Üresen van középen, most megy ki rá Bene. Fehér. Szöglet lesz a Reac javára. Jováncai a szöglet zászlónál.
Ez nem rossz, mellé megy. Hú, hát ezt csak nézte mindenki. Szinte megfagyott a levegő itt a nézőtéren is. Ez bizony a kapura megy, akkor beakadt volna. De szerencsére mellé ment a fejes. Úgyhogy marad az 1-0-ás kazincbarcikai vezetés Bene góljával. Szabó Ádám. Menyhárt. Nyitrai sprinter utána Menyhárt. Menyhárt ellövi. De ezt nyugodtan nézhette most Szabó Ádám. Megint elcsenhet pár másodpercet a kirúgással Szabó. Lesz majd még egy csere, úgy látom, amiénknél Poszuk Gergő készülődik. Jováncai. Jováncai elterült, Takács János pedig szabadrugást adott a Reacnak. Én nem láttam, hogy valaki bántotta volna Jováncait. Egyszerűen elesett magától Jováncai. Nem bántotta senki, véleményem szerint. Ennek ellenére a Reac jöhet majd szabadrugással. Bene is a földön. Na most már Bene is és Jováncai is jól lesz, úgy tűnik. Most el is lehet végezni a cserét. És lemegy Bene Attila a pályáról, a gólszerző. Természetesen óriási tapsot kap. És a helyén Poszuk Gergő. Poszuk Gergő első MB2-es mérkőzését játsza a KBSC csapatában. Kovács Bence, ez nagyon csúnya volt Gulyástól, hát nem is értem. Sárgalap Gulyás Máténak. Jönni is kell ápolni Kovács Bencét. Nagyon ronda szerelés volt. Reméljük, hogy nincs komoly baja Kovács Bencének. Le kell mennie majd természetesen Kovács Bencének az oldalvonalon túlra, de úgy néz ki, hogy rendben lesz. Szabadrugás a Kazincbarcika javára. Komlósi. Poszuk. Most jöhet vissza Kovács Bence. Horváth. Fehér. Toplenski. Nyitrai bent tartja. Kovács Bence. Fehér. Tátrai tovább. És saját labdájára megy Tátrai. Meg is szerezte a labdát. Bedobás a Kazincbarcika javára. Horváth dob. Lassan figyelni kell majd a játékvezetőt, hogy hány perc hosszabbítást jelez. Kovács Péter. Ketten támadják Kovács Péter, de meg tudja tartani. Végül is róla ment ki, azt mutatja a játékvezető. A vendégek dobhatnak.
Horváth luftot rúg. És mi jöhetünk? Horváth, Tátrai. Horváth, Kovács Péter, Tátrai, eddig szép játék, Tátrai viszi el. Tátrai még mindig lassan lövő helyzet. Elesik. Nincs 11-es, azt mutatja a játékvezető, nem történt semmi. Nyitrai. Nyitrai. Poszuk mehet. Szép volt a szerelés. Kiskároly, Poszuk vissza nagyszerűen. És Kovács Bence eltörte. Aztán elrúgják Kunság elől a labdát. Ha jól hallottam, akkor 2 vagy 3 percet nem hallottam rendesen. Hosszabbít a játékvezető. És űzi hajtja még a játékosokat a hazai közönség. Na, közben Toplenszky összeszólalkozik valakivel. Zimmermann volt az. Zimmermann pedig most kap hideget, meleget a kazincbarcikai szurkolóktól. Kiskároly. Előre vágják a vendégek. Horváth, mindenki nagyon várja már, hogy vége legyen. De még megy tovább. Horváth beíveli, és Menyhért felfejeli. Ez pedig Kunsági. Nem történt szabálytalanság. Jól oldotta meg Fehér. És aztán Horváth rúgja ki. Bedobás lesz. Már nagyon nézi az óráját Takács János. Nem sok van már át, már csak pár másodpercet kell kihúzni, és akkor megvan a második győzelem is. A Vász legyőzése után. Nyerges még azért helyzetben, Nyerges a 16-oson belül, Nyerges még nem tudta beadni szerencsére, Dinka nagyon nyom a végén. A Reac, ez a szöglet még biztosan belefér, hiszen nem fújta le Takács játékvezető. Gulyás, az övé a szöglet. Most kell még koncentrálni erre a szögletre. Menyhért fejjel fölé, és itt a végen is tovább. Második mérkőzést is megnyeri a Kazincbarcika. A Vác legyőzése után a Reacot is sikerül fölülmúlni 1 góllal. Bene Attila volt a gólszerző, és hamarosan meghallgathatjuk, hogy a két edző hogy vélekedik a mérkőzésről.